Mai témánk? Menopauza, menstruáció. Sziasztok! Sziasztok! Velem van Zoldár Reni, és erről a Clickbait címről fogunk most beszélgetni, mert te mondtad, hogy mindenhol erről vannak konferenciák, meg mindenhol ez. De a Nóri is ezzel szokott jönni egyébként, mert a legutóbbi videóban is többször beszélt már róla. Igen, ez most egy nagyon felkapott téma, én azt látom így az elmúlt időszakban, hogy ugye a testről már nagyon sokat beszélgettünk, és hogy most te is egyre jobban próbálod ezt a tapasztalást így mélyíteni, mint önmagad számára. Viszont az érdekelne, hogy még hogyha nincs is saját tapasztalatod erről, mert férfi testben vagy, hogy segítenél-e abban, hogy jobban értsük, hogy mi történik így ezzel az egésszel kapcsolatban, mert ugye az jön nagyjából kintről, hogy mennyire fájdalmas, mennyire nehézkes, miért van ez a szenvedés, miért kell szenvednünk, miért vannak ezek a tünetek, és hogy a nőknek miért ennyire rossz és nehéz. Köszi, rossz. Igen. Ugye, hogyha nem találkoztunk még, vagy akár találkoztunk már, és ugye azt gondolod, hogy úristen, mit beszél erről egy férfi, és hogy jön ide, hogy erről beszéljen, akkor ez teljesen jogos, de pont erre szeretnék rávilágítani, erre a dologra, hogy ugye két út van mindig előtted minden témában. Az egyik út az, hogy áldozat vagy nem vagy áldozat. Tehát, és köszönöm szépen, hogy itt voltál, sziasztok! Tehát jó, de most menjünk bele ebbe mélyebben. Szóval, hogy amikor te azt mondod, hogy egy férfi erről mit tud és hogy mit beszél, akkor te pont azt az áldozati energiát erősíted, hogy bezzegén, ugye bezzeg a női fájdalom, vagy ezt mit érthetek erről, és ennek ugye mik vannak mögött, és hogy miért alakult ez így ki, hogy pont a legutóbb a kedves barátom írta, hogy mekkora hülyeség már ez a menstruáció, hogy egy minden hónapban vérzik, és hogy ez hogy fáj, meg hogy találta ezt így ki, mert miért van ez így kitalálva? Igen, pont ezt akartam mondani, hogy szerintem a legtöbb mögött ez, hogy miért így van kitalálva. Tehát, hogy ez nem egy program, meg nem egy kollektív, hanem hogy ez így lett kitalálva. Jó, és akkor ez az, amit szeretnék elmondani, hogy itt jön a képbe, hogy tök mindegy, hogy nő vagyok, vagy férfi vagyok, amit szeretnék mondani, és akkor itt, hogyha túlléptünk azon, hogy egy férfi hogy beszélhet erről, akkor ezen, hogyha túljutottunk, és hát ha most meghallod, amit szeretnék mondani, hogy nem így lett kitalálva. Tuducs. Jó? Tehát nem így lett kitalálva. Tehát nem kell, hogy fájjon, és nem kell, hogy így legyen. De miért van így, ugye? Igen. Miért van így? Miért van így? Ja. Figyelj, erről a témára egyébként, ezzel a női történetről már vettünk fel videókat Nórival, meg ugye pont mielőtt elkezdtük ezt a videót, volt egy ilyen 40 perces beszélgetésünk Renivel, hogy még mindig nem tudunk beszélni egy bizonyos témára, hogy ilyen női-férfi cuccról. Nem tudnánk még videót készíteni róla, mert nagyon nehéz. Te hogy mondanád? Igen, nagyon sok minden tapad hozzá, és te is érintett vagy, a nők is érintettek, és még nincs meg az a gátlás nélküli beszélgetés, hogy ez meg tudjon történni. Igen. És amit így problémának látok ezzel az egésszel kapcsolatban, hogy ami a vakfolt, és most ha ezt meghallja, tehát hogy rávilágítok arra, amire nem tudsz te rávilágítani magadban, az ha segít, nem? Hogy jön, mert ugye milyen könnyebb, nem, hogy kívülről könnyebben látszódik, mint ami belülről nem látszódik, tehát akkor ezt használjuk fel ezt a lehetőséget arra, hogy ha valaki rámutat valami olyan dologra, amire nem látok rá magamban, és ugye erre való a tükör. És ugye a mai kollektívban, amire nagyon nehéz rávilágítani az, hogy az áldozatiság az egy elfogadott dolog. Tehát standard. Tehát az, hogy áldozat legyél. Tehát ha valaki rávilágít arra, hogy az áldozatiság nem standard, akkor az ugye nem a kánon szerint, vagy hogy mondják, nem a standard szerint létezik, tehát biztos hülye. És akkor ugye ha elhiszed nekem, vagy nem, hogy valójában ez az áldozati történet, amiben ugye főleg a nők érintettek, szabad ezt így szabad mondanom? Persze. Főleg a nők érintettek, ez ugye pont ez szüli, szójáték, pont ez szüli azokat a történéseket, amiket megtapasztalsz a női lét során, amik fájdalmat és szenvedést okoznak. És ez a fajta önbüntetés, szeretném hangsúlyozni, egy nagyon komoly önbüntetés és áldozatiság. És ebből hatalmas erőt lehet meríteni, hiszen gondolj bele, te mekkora
energiát nyersz abból, hogy fölhatalmazod magad arra, hogy bezzeg én nekem ez hogy fáj, ezért cserébe, hogy is mondtál erre egy angol kifejezést? 2 is. Entitled, tehát hogy felhatalmazottnak érzem saját magamat arra, hogy nekem most jogom van ahhoz, mivel ezeken már átmentem, és most nagyon nyersen fogom mondani, de szívtam azzal, hogy szültem gyereket, megváltozott a testem, nincs időm magamra, stb. Ezért bárhogy viselkedhetek, és neked el kell tűrnöd. Most kicsit sarkítok, vagy nem, de ez ott van mögötte. Ezen, és hogy erre te mondjuk nagyon nehezen fogsz rálátni, hiszen pont érzed a fájdalmat a testedbe, érzed a szenvedést, és ez valóságos számodra, és ugye ez a dolog, amit nem tudsz megváltoztatni, mert nincs rá biológiailag megoldás, se a menstruációra, meg se a menopauzára. Ugye nincsenek olyan megoldások, amelyek csak bevesz egy tabletet, és bum, elmúlik. Nyilván vannak módszerek, meg népi technikák, meg stb. És hogy akkor valami használható dolgot is mondjak, hogy az egész miattad magad miatt van. Ez az egész miattad van. Azért, mert te így látod a világot, így éled meg magad áldozatként. És ez egy nagyon hosszú folyamat. Tehát, hogyha megpróbálnám ezt átadni nektek, ez egy nagyon hosszú, több évezreden áttartó folyamatnak az eredménye. Az, hogy ez így alakult ki. Tehát ott hordoz a tested, elképesztően sok mindent, tehát nagyon sok mindent, tehát elképesztő, elképzelhetetlen. Tehát annyi mindent hordozott, amit nem is tudod, hogy hordozhat. Ez mind ott van a testedben eltárolva. És ezek a sejtek, az izmok, az idegrendszer működésére mind hatnak. És hogy ez nem kell, hogy így legyen, ugye ezt a Nórival a legutolsó videóban, ami azt hiszem kimegy majd, vagy nem megy ki, vagy nem tudom már mikor, hogy melyik videó lesz kint. Nórival ezt az öregedéses videóban átbeszéltük, hogy nem kell, hogy így legyen. Tehát, hogy tudd, hogy a megoldás kulcsa ott van benned. De ha megnézitek a betegségekről szóló videómat, akkor elmondom, hogy ha te most megint azért akarsz valami szuper technikát csinálni, hogy felszabadulj a menstruációs fájdalmaktól, meg felszabadulj a menopauza problémáitól, akkor nem értetted meg a lényeget, hogy ugye ezt te raktad oda magadnak, és hogy te miért raktad ezt oda magadnak? Itt ez a kérdés. Te hiába oldod ki a tüneteket, hogy az a célod, hogy ne fájjon, meg ne legyen a menopauzásféle mindenféle dolog, hogy ne fájjon a menstruáció, az nem old meg semmit, mert te, aki vagy, és oda bepakoltad magadnak ezt a szenvedést, az, aki bepakolja ezt, az nem fog megváltozni. Tehát te miért rakod be oda magadnak azt, hogy fájjon a női lét? És akkor hagyok időt, most nyom meg a pausz gombot, és akkor így érdemes elgondolkodni, hogy te miért így éled, miért kell, hogy így éld meg, hogy a női lét az ilyen fájdalmas és szenvedés és szivatós legyen. Igen. Rani, valami klassz kérdés? Igen, tehát hogy ez... Nem így akartam kérdezni. Valami klassz kérdést fölraksz ezzel kapcsolatban? Mert én itt megakadtam, mert eddig ezt tudom mondani. Igen, de hogy ugye most, hogy mondjuk, oké, azt szerintem értjük, hogy most így, és hát remélem, hogy értjük, hogy mi magunknak teremtjük. Viszont. Nem, most csak abból próbálok kiindulni, hogy mennyi visszajelzést kapok én is barátnőktől, és mindig oda lyukadnak ki, hogy de hát nem csak én érzem, hanem Pirike is, Gizike is, mennyit hallani ebbe a világról, tehát itt a kollektív azért beköszön, és ugye, hogy erre akkor mondhatok miért... valamit? Nem, csak van tovább, vagy ez most egy kérdés, és akkor van... A kérdés maga az, hogy nem csak én tolom be magamnak, hanem ez akkor ugye úgy néz ki, hogy egy női áldozati cucc. Igen? Nem csak, hogy akkor erre válaszoljak? Igen, ez egy női áldozati cucc. Igen ám, de ugye ez egy nagyon fontos történet. Ugye a kollektívről még annyira nem beszélgettünk szerintem, így se a Nórival, se veled. Szóval, hogy a kollektív az azért kollektív, hogy miért alakult ki a kollektív, az majd egy külön videóban lehet, hogy elmondom, de azért, hogy van most, ott van, tehát ott van ez a kollektív. És 2 dolog, ha nem csatlakozol hozzá, meghalsz. Tehát ez a program. Tehát ha nem csatlakozol a kollektívhoz, akkor véget ér, mert az a kollektíva, hogy lélegezned kell itt a Földön. Az a kollektíva, hogy enned kell itt a Földön. Az a kollektíva, hogy dolgoznod kell a Földön. És ha nem dolgozol, éhen halsz. Ha nem veszel levegőt, éhen halsz. Hogyha nem vagy, nem tudom mi, ha nem szülsz, akkor nem vagy nő. Tehát, hogy akkor kihal az emberiség. Tehát, hogy rengeteg ilyen kollektív, látszólag igaz dolog van. És mivel, hogy ezt akik létrehozták, ezt a kollektív, nem akik, hát ezt
mi hoztuk létre ezt a kollektív sok történetet, és most jelen esetben ezt a női kollektívat, hogyha nem csatlakozol hozzá, akkor próbáljátok meg tehát hogy menjetek haza, vagy otthon vagytok, kapcsoljátok, nyomjátok meg a pauzagombot, próbáljátok meg így meditációban lecsatlakozni erre a kollektívről. Elképesztő tapasztalásaitok lesznek. 2 dolog, amiről be tudok számolni, az egyrészt az, hogy véget ér a lét, tehát hogy meghalsz, hogyha nem csatlakozol. Tehát akkor nem vagy nő. Tehát, hogy az is benne van, hogy oké, de hogyha nem szülök, és nem fáj a menstruáció, hogyha nem menstruálok, ha nem vagyok ilyen menopauza, akkor nem vagyok nő. Ez ott van tudat alatt. Ha nem vagyok nő, akkor elveszíted a legutolsó bástyádat is, ha a szavakat meghalljátok. Ott van a másik, hogy cserbe hagyod a női társaidat. Tehát, hogyha te most lejössz a női kollektívről, próbáld ki, akkor ott fog az összes többi nő fájni. És ezt nem tudod magára hagyni a nőtársaidat. Tehát meg akarod menteni a nőtársaidat. Meg velük együtt akarsz szenvedni. Nagy közösen, holdfénynél összegyűlve, közösen táncoljunk, hogy mennyire fáj nekünk. És létezik az, hogy ha lejövök erről a kollektívről, akkor a testem nem produkálja azokat a dolgokat, ami így mondjuk most a menopauza köré van. Tehát most mondok valamit, menopauza klasszikus, izzadsz, level a víz, hőhullámaid vannak, nem tudsz aludni, meghízol, has környékén, fenék környékén, tehát hogy akkor ez így... Ez most érdekel bennünket egyébként, hogy ezek a problémák megoldódnak? Ezeket a kérdéseket kapom, ugye? De igen, jogos a kérdés, hogy miért érdekel, hogy ezek megoldódnak, és miért akarok tenni ellene, mert hogy ez csak egy változás, a testnek a változása. Megint azt tudnám mondani, amit ugye nagyon sok videóban mindig elmondok, hogy te jól akarsz lenni. Igen. Te jól akarsz lenni, és az a vicces, hogy láttam, tehát hogy ezt mindig ugye sok táborban, elvonuláson, meg az utógondozáson is, amikor összegyűlünk ilyen táborosok, és akkor így hogy az ő kérdéseikre is, hogy válaszolgatok, és azt látom, hogy ahol mindenki megakad, tehát mindenki itt akad meg, hogy mindig jól akar lenni. Igen. Mindenki itt akad meg. Meg nem fogadom el, tehát hogy ugye azért kutatom azt, hogy mi ennek az oka, miért így alakult ki, hogy a menopauza fáj, a menstruáció fáj, mert hogy nem akarom elfogadni, hogy itt történnek a dolgok. Igen. Viszont, csak hogy ellenpéldát is hozzak, ezért gondolom, hogy igazad van, ha lehet ilyet mondani, mert van olyan ismerősöm, aki azt mondja, hogy már bőven benne van abba a korba, hogy premenopauza, menopauza így elkezdődhetne, nem hízik, nincsenek ezek a mellékhatások. Igen. Szóval, hogy... És ugye most vagy rákened, hogy szerencsés genetikája van. Ezt szokták mondani, igen. Genetika. Igen. De most igen, de megint az áldozat vagy. Tehát, hogy nézzétek meg, hogy minden mögött áll, ő szerencsés, én szerencsétlen vagyok. De jó neki, én nekem nem jó. Tehát mindig áldozatiság van, mindig minden mögött. És ugye ez az, amit többször is hangsúlyozom, nem kell, hogy így legyen. És amit mondtam, hogy ahol megakad mindenki, hogy jól akar lenni. Tehát, hogy ez egyszerűen ez olyan szinten, úgy szoktuk hívni ugye ezt a szűkebb körben, hogy ősfasság, igen, vagy ezt majd kisípolom. Ugye ez a jól akarok lenni, ez a legnagyobb ős hülyeség, hogy jól akarok lenni. És tudom, hogy de hát kurva, jól akarok lenni. Hát igen, meg szerintem főleg a menopauzával az, hogy elkezdesz egy olyan irányba menni, ahol már nem úgy termelődnek azok a női dolgaid. Igen, de ezt szeretném hangsúlyozni, hogy ez nem kell, hogy így legyen. Tehát, hogy nem, és azért csinálod ezt magaddal, mert ezt hordozod magaddal. De ha te, még egyszer hangsúlyozom, ha te azért akarsz ebből kijönni, mert hogy jól legyél, hogy ne legyél ennek a hatása alatt, akkor az egész nem értetted meg. Tehát, hogy itt nem, tehát, hogy mindig azt nézem, miért jött ez létre? Tehát miért jött ez létre, hogy így van? És ez, ami ezt létrehozta, az ős fájdalom, hogy az ős áldozatiság, amit a női lét hordoz magában, hogy nekem fájnom kell, én meghalok, én meg bűnhődnöm kell, meg van egy csomó minden mögötte, és hogy ebből, és nézd meg, hogy az áldozatiságból hatalmas erőt lehet nyerni. Tehát, hogy össze lehet gyűlni, lehet konferenciákat tartani, hogy minden dolog, ugye erről beszéltünk, hogy nézd meg ezt, hogy az áldozatiságból mennyi erőt nyersz. És ezt az erőt a női lét nem akarja elengedni, azt, amit az áldozatiságból tud létrehozni magának, hiszen akkor, amikor te áldozat vagy, elképesztő sok hatalmad van, hát ha ezt meghallja valaki. És látod, hogy ha te az elején úgy voltál vele, hogy na mit beszél egy ember, egy férfi,
mit beszél egy férfi arról, hogy menopauza, hogy látod, hogy nem a menopauzáról beszélek erről a dologról, hanem az, hogy milyen energiák vannak mögötte. És ez a lényeg. És igen, és azt kutatni, hogy ez miért így alakult ki, ennek azért nem sok értelme van. Mármint ezt hogy érted? Hát, hogy miért így lettünk kitalálva, amit az elején is mondtam, hogy kérdezte. Ja, mint hogy a nők miért így alakult hogy ki. menstruálni kell. De nem így alakult ki. Tehát, igen. hogy ezt szeretném hangsúlyozni, hogy nem így alakult ki. Tehát, hogy ezt így, tehát, hogy az emberi test egy csodálatos találmány egyébként. Tehát, hogy a biológia nem csinál olyat, az evolúció nem csinál olyat, ami nem működik, ami nem jól működik, mert az kikopott volna, kihalt volna. Tehát, hogyha ez így lett volna mindig a majmoknál, hogy akkor azok, akiknek fájt volna a menopauza a majomgénekben, azok már meghaltak volna, és csak azok éltek volna túl, akiknek nincs menopauzájuk, érted? Tehát, hogy ez már egy emberi, kollektív, hát most ez én spirituálisan mondom, hogy itt a sok élet és a lélek a sok szenvedését, az így tárolta el, és így jött létre ez a történet. Tehát, hogy ez nem így van biológiailag. Persze a biológia azáltal lett megváltoztatva, hogy az a rengeteg sok fájdalom és szenvedés, amik ugye bizonyított tudományos tények, hogy mondjuk a stressz, ugye a náci túlélő táborokban túlélt emberek, hogy ott is az ő testük, hogy elkorcsosul, és akkor gondolj bele, hogy te, mint több ezer éves nő, testben levő, mert a nők itt több ezer éven keresztül hordozták magukban ezt a rengeteg sok mindent. Persze, hogy így alakult ki a szervezet, de hogy ez nem így van eredetileg. Tehát ez ki lehet, most azt mondom, hogy oldani, de nem az a cél, hogy te kiold, hanem rájöjj arra, hogy te miért tartod ezt életben. Tehát ez a kulcs, oké? Okay? Tehát, hogy miért tartod életben? Azért tartod életben, mert szereted, hogy neked fáj, szereted, hogy áldozat vagy. És ez a titka. És erről le lehet válni. Le lehet válni. Igen. Okay. Szóval, hogy nem kell, hogy a test fájjon. Ugye ezt szeretted volna? Igen, ez volt a fő kérdés igazából, meg ehhez kapcsolódott még így a picit máson áll a halál témaköre is, hogy ez az egész testi fájdalom, mert ugye volt egy ilyen kijelentés. Hogy... Picit, bocsi, hogy mindjárt folytat, csak még, hogy lezárjam ezt a menopauzás, menstruációs dolgot. Büfi? Ezt majd kivágom. Csak neked mondtam. Jó, gondoltam. Jaj. Hogyha van ezzel kapcsolatban olyan dolog, amit nem értesz esetleg, akkor nyugodtan tedd fel a kérdésnek, mert szeretném, hogyha ez így tisztán átmenjen, mert ez egy fontos dolog, nagyon fontos dolog, nem? Tehát, hogy neked, de most hogy érzed ez a menopauza per menstruációs, ez így te, mint nő? Nekem például a menstruáció... 40-es nő, ugye? Köszönöm, hogy ezt így kiemelted. Jó, ez a dolog, jó, kezd, de... Jó, oké, jó. Szóval nekem például a menstruáció az sosem volt egy iszonyatosan fájdalmas dolog, és igen, de szerencsés vagyok, vagy hogy gyógyszert kellett bevenni, meg tudom számolni egy kezemen azt, hogy egész életem során hány olyan alkalom volt, amikor tényleg annyira mondjuk olyan lett volna, hogy fájt, de az sem kibírhatatlan. És viszont tudom, hogy vannak, akiknek most jelenleg az a tapasztalása. Elképesztő, igen. És menopauza kapcsán például tök érdekes, hogy nagyon kapom ezt kívülről, barátnőktől, mert például ugye nemrég híztam, és jött az első mindig, hogy hát ez már az. Hát ez már a menopauza, hát ez már annak következménye, meg hogy nem tudtam aludni egy időszakban, hát már ez is annak a következménye. Tehát, hogy ez tényleg ott van így a kollektívban és a legtöbb nőben, és ha kilépek, szerintem rengeteg ilyen program van, rengeteg ilyen konferencia van, a cégnél is például ez most kimondottan kiemelt téma, hogy ezzel foglalkozzunk, és én azt tudom mondani, hogy én magamon még szerintem nem tapasztalom, de hogy bármilyen tünetem van, a környezetből azért jönnek ezek a dolgok, hogy ez már biztos az. És ugye ott az ellenpélda, akit említettem, a másik barátnőm, aki meg azt mondja, hogy hát ez tök hülyeség, mert igazából én idősebb vagyok nálad x évvel, és én sem tapasztalok semmilyet. És akkor te... Na mindegy, oké, jó. Mondd. Hát csak, hogy ha ez a videó most segít a nők milliárdjainak szerintem. Én azt gondolom, hogy ha hajlandóak vagyunk tényleg annyira önmagunkba belenézni, hogy nem onnan indulunk ki, hogy ez egy hibáztatás, és nem az áldozati szerepből, hogy nekem már miért megint nehezebb,
mint a férfinak. Nekem miért van pluszba van ez ilyen és is? ez és ez és ez, Mhm. hogy menstruálok is, hogy menopauza is, hogy változik a testem. Szerintem, hogyha egyszerűen csak úgy tudunk benne lenni, hogy történik valami a testeddel, mint amit te is mondasz egy betegségnél például, hogy hagyod, nem akarod meggyógyítani, nem akarsz semmit csinálni vele. Persze most menstruációnál, hogyha már annyira fáj, akkor beveszek egy gyógyszert, hogy amúgy tudjak funkcionálni, de hogy így nem megyek bele mélyen jobban, hogy teszek ellene, meg kutatom, hogy lehet ezt még így vagy még úgy csinálni, és megnézem a saját, bár hogyha nem tudok más csinálni, mint hogy akarok vitaminokat szedni a premenopauzára mondjuk, de nem azzal az indokkal, hogy én áldozatiságból csinálom ezt, hanem egyszerűen... Mi lehet, hogy van egy hiány a így van egy hiány a szervezetedben, akkor szerintem ezt tud segíteni, tehát... Jó, mondok erre valamit, hogy amit próbáljatok ki, hát ez egy hosszú projekt, tehát hogy mennyire bíztok a testetekben. Jó, ez így szerintem egy nagyon fontos. Szerintem a női létben szerintem ott van az, hogy baromira nem bízok a testemben. Tehát, hogy a testem cserben hagy és megcsal. Tehát ez is egy nagyon durva ősfájdalom, hogy nem bízok a testemben. Hát meg hogy eleve azt szerintem az nagyon mélyen bennünk van, hogyha megváltozik a testünk. Tehát, hogy olyan félelem van erre rácuppanva, hogy... És tudod miért? Miért van ez a félelem? Elmondom. Mondd el. Hát mert utána elveszíted az utolsó, az egyetlen ütőkártyádat, hogy szép vagy. Igen. És mert hogy utána már nem kell ez senkinek. Igen. A társadalom kivett magából, a férfi kivett magából, nem kell ezt hát, neki. hogyha már nem tudok gyereket se... Ja, és már gyereket se tudsz szülni. Mert az is elmúlik, igen. akkor mert igazából... ez nincs így, csak ez a program. Tehát szerintem most nem így gondolom, tehát, hogy, csak hogy ez a program, ez egy hülye program, de hogy ez van belül, ez van, hogy akkor teljesen... Ez akkor mi hasznom van? Igen, és ez egy nagyon durván ott van, és lehet, hogy te ezt nem, tehát hogy ezt a programok az nem azt jelenti, hogy te ezen gondolkodsz, tehát ez nem kell úgy érteni, hogy ez esténként ott fekszel, és akkor erre gondolsz, bár lehet az is, hanem az, hogy ez tudat alatt ott benned ott munkál, és motoszkál, és akkor ez a tudat alatti program, ez az, ami működteti a tudatos cselekedeteidet. És azért a tudatos cselekedeteidet mögötti tudatalatti programot, hogyha elkezded meglátni, akkor rájössz arra, hogy mit művelsz magaddal valójában. Jó? Hát a többi dolog kapcsán meg ugyanez van. Tehát, hogy bízz a testedben. Tehát a halál, most ne hozzuk ide be a halált, szerintem az így ilyen beszéljük. Nem, a kérdés az igazából csak az volt, hogy miért ennyire nehéz ez a fizikai lét, vagy miért ennyire szenvedős. Hát, miért így alakult ki? Nem így alakult ki. Valójában a halál a legkönnyebb és legcsodálatosabb dolog az átmenés. Az egy csodálatos, szép és felemelő is, és nem, hogy mi a fájdalomnak, mi az ellentéte. Nincs is ellentét a fájdalomnak. Ez egy nagyon jó érzés, akkor inkább így mondom, a halál. De ezt ugye nem ezt látod, meg nem ezt látják a filmek. Meg az egész filmipar, minden arra épül, hogy úristen, mekkora szenvedés a test, meg minden a fájdalom, meg a szenvedés, meg... Ja. Meg hogy nyuglődés, elhagyni ezt a fizikai létet. De valójában nem. Az egy szupi dolog. Meg kilépni is szupi, izgalmas. Meg jó érzés. És ne legyél öngyilkos, mert nem erről van szó, hogy öngyilkos vagy, hanem amikor úgy döntesz, hogy elmész, az egy csodálatos folyamat. Jó, nekem teljesen kell. Jó, jöhetnek a kérdések. Abszolút. Küldjétek el a barátnőiteknek a videót, hát ha segít, vagy nem tudom, vagy segít, ez is ilyen gondolt, hát ha valami, nem tudom, bekapcsol. Ja. Jó. Mehetünk? Sziasztok! Köszönjük, sziasztok! Mehet? Te mondod a témát, vagy én? Aha, én mondom. Nekem mélyebb a hangom. Mindig így kezdjük. De ez tök jó. Beszélgessünk inkább. Jó. Oké. Na.